ugye mi a növényben abban a korban vagyunk, hogy már le kell ülni. Ne haragudjatok, bocsássatok meg nekem. Norbi látszik akkor rajta, nem annyira, de ő ezt másképp gondolja. Magyar érzés. A küzdősportok szegények. Mert Kozma Pici már nem élhet. Papp László is elment már. De a küzdelem tart tovább. Az aranycsapat örök vár, és él még néhány legendánk. Balcó is még velünk van. Örüljünk annak, amíg van. Arany, Petőfi, Radnóti. Könyveiből tanul. Magyarságot érezni, harcainkat megvívni, békében szavalni, boldogan megélni. A 13 Nobel-díjnak magyarul örülni. Régen nagy volt Magyarország. Mi most az egész világ. Most azért szeretnék egy kicsit szomorú verset elmondani nektek, mert szerintem valahol mindannyian benne vagytok ebben a versben. Ez szerintem mindannyiunknak volt az életében valami kis pillanat, ami meghatározta az egész életünket. Én egy vidéki gyerek vagyok, nekem a szülőházam az a tövésház, ahol megszülettem. Nekem az meghatározta az életemet, az érzelmi világomat. Öten voltunk testvérek, és a szeretet homolt a falak között. Kihalt már az utcánk. Sárgló leveleken lépkedek, a távolból egy harang szól. Könnyes lett a szemem. Vonz a régi ház. Gyermekkorom emlékeit újraélem. Magányos az este. Kopott házfalakra ráült már a csend. A homályban kedves arcok tűnnek fel. Hol vagytok, régi barátok? Szólítalak titeket. De csak a némaság felel. A halvány fényben megpillantom házunkat, ahol már senki sem lakik. Kihalt már az utcánk, a távolból egy harang szól, a szívem elszorul, ha visszagondolok. Valamire mindig vártunk. Sűrgettük az időt. Álljunk meg egy pillanatra, és tekintsünk vissza. Kihalt már az utcánk. Itt a fák is másképp suttognak, itt a csend is fájdalmasabb. Házunkból eltűnt már a vidámság. Pókhálós képek néznek rám. Minden álmod és emléket őriz. Szótlanul roskadok az ágyra, ahol születtem. Anyám varrógépe nem zakatol többé. A kemence sem ontja a meleget. Kihalt már az utcánk. A távolból egy harang szól, a szívem elszorul, ha visszagondolok. Valamire mindig vártunk, sürgettük az időt. Álljunk meg egy pillanatra, és tekintsünk vissza. Nagyon fontosnak tartom, hogy visszatekintsünk. Köszönöm szépen!